A gyümölcsfákat öntöztem kint a kertben. Váratlanul odajött hozzám, és azt mondta, hogy segít nekem. Este pedig arról beszélgettünk, hogy ki vagyok én neki, és ki ő nekem. Azt mondtam, valaki megjegyezte valahol, hogy nem létezhetne Valensza egy ilyen Valenszáné nélkül. Döbbenten csak annyit kérdezett, ki mondhatott ilyet? Pomiędzy groby, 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 których dawno nie ma już, droga stąd już tylko w dół. Uścisk gliny w pleśni plusz, pomiędzy groby, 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 których dawno